Néhány napja helyezték ki ezt a nagy műanyag gyűjtőedényt a nyíregyházi Móricz Zsigmond általános iskola kertvárosi tagintézményének udvarára. Ide is el lehet hozni a használt sütőolajat. Itt flakonban összegyűjtve lehet bedobni a veszélyes hulladékot. A MOL töltőállomásai nem így, hanem folyékonyan bele kell önteni egy tárolóba az olajat. Alapvetően nem muszáj szűrni. Mi egyébként családban azért szoktuk, tehát nyilván, hogyha valamilyen nagyobb darabot marad a sütésből, akár egy kis nagyobb húsdarab, akkor az célszerű kivenni, vagy hogyha valamilyen vegyszer belekerül, tehát adott esetben késő jut eszünkbe, már beletesszük a mosogatószert, hogy ezt leszerettem volna adni, vagy beszeretném önteni a flakonba, akkor azt már ne tegyük, hiszen akkor az már egy vegyszerezett anyag, és már úgy nem tudjuk felhasználni. De egyébként egy használt, mondjuk magába az étolajos flakonba vissza lehet vinni, de mondjuk befőttes üveg is megfelelő erre, ebbe lehet összegyűjteni, és amikor ugye a megfelelő mennyiség összegyűlt, akkor be lehet vinni a töltőállomásra. Itt ugye gyűjtő nagy konténerek vannak, ebbe vagy magunk is belönthetjük, de én például szoktam kérni a töltőállomási dolgozóknak a segítségét, hogy ők öntsék bele, vagy vegyék el tőlem a visszahozott sütőolajat. Itt a lista, hogy Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében hol lehet MOL benzinkutakon leadni a használt sütőolajat. Nyíregyházán 5 helyen, valamint a megye további 8 településen várják ezt a fajta veszélyes hulladékot, amit a MOL tovább hasznosít. Veszélyes hulladéknak minősül a használt sütőolaj. Ezt egyrészt láthatjuk, nagyon egyszerűen beleöntjük mondjuk a csatornába, sajnos szerintem vannak még, akik mindig ezt teszik, az dugulást okozhat, ez az egyik része. A másik része, hogy az élővilágra is nagyon veszélyes, tehát főleg, hogyha bejut a vizekre, akkor ott a vízfelszínt ez az olaj eltömíti, és akkor ott az élővilág az kihal. Tehát ez mindenképpen egy nagyon rossz, káros anyag, amit ilyen formán egy azt gondolom kicsi erőfeszítéssel, egy kicsi odafigyeléssel, azzal, hogy begyűjtjük, visszavisszük, át tudunk forgatni, hiszen ezek után mi egy biofilter Kft. Megtisztítja ezt az olajat, aztán elviszi Komáromba a Rosszi üzembe, ahol pedig végül ebből az általunk leadott használt sütőolajból biokomponens lesz a gázolajhoz. A MOL 2011 óta veszi át a használt sütőolajat, de ebben az évben bővítette az átviteli pontokat. Az elmúlt 10 évben csaknem 3 millió liter olajat vettek át a fogyasztóktól a töltőállomásokon.